szépen köszönjük, mi is nagy szeretettel köszöntjük az asztali beszélgetések sorozat nevében a megjelenteket. Nagy barátsággal köszöntöm Dejcsics Konrád Bencés szerzetest, a Palomány Főapátság kulturális igazgatóját. És hát azt hiszem, hogy egy különleges helyzet, hogy mi beszélgetünk a street art kapcsán, de kérjük, hogy nézzük ezt el nekünk, mert próbálunk egy kicsit elmélyedni a téma kapcsán. Először egy kicsit a kiállításról beszélgetünk, majd egyáltalán a street art fogalmáról és annak a kérdéseiről, majd pedig ennek a kapcsolatát keressük a szakralitással, és ezáltal egy kicsit az egyház provokációja is lehet, hogy előtérbe fog kerülni. Nem tudom, hogy hallható így, ahogy beszélünk. Jó, jó, köszönöm szépen, csak tényleg érzékeltem. Az első kérdésem az lenne, mielőtt rátérnénk a konkrét témánkra. Először is jelezném, hogy a beszélgetés végén lehetőség lesz kérdések és hozzászólások feltételéhez. Tehát azért kérem, hogy már most így készüljenek, hogy nyugodtan tudnak majd kérdezni. Az első kérdésem az lenne konkrét, hogy hogy viszonyulsz te, mint Bencés szerzetes a street arthoz? Mit jelent számodra a graffiti? Ugye egyrészt tudni lehet rólad, hogy tanítottál is, tehát iskola közelben vagy, ugye Pannonhalmán. Nem arra gondolok, hogy a diákság mennyi teget helyez el a különböző intézményi falakon, vagy a pannonhalmi utcákon, hanem egyáltalán az, hogy mint ilyen, hogy street art, mint ilyen, hogy graffiti, mit jelent a számodra? Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Én 2001 és 2005 között voltam egyetemista Budapesten, és így előre is kell bocsátanom, hogy klasszika filológikus vagyok, német és latin szakon végeztem, tehát a művészetekkel meg a kultúrának ezzel a területével való találkozásom az egy későbbi. Tehát amikor kulturális igazgató lettem, akkor azt mondtam, hogy konferenciákat nagyon jól tudok szervezni, főleg latin nyelv témában. De a street arttal 2001 és 2005 között a 7-es buszon találkoztam legelőször, amikor a 7-es busz ott a Erzsébet hídra felhajtóban, ott a gáton, vagy ott ezen a betonfalon, kettő graffiti olvasható, az egyik az, hogy mondd el egy vonalnak, hogy mi az a gömb, a másik pedig az, hogy védd a fákat, egyél hódot. És ezt minden nap így láttam a 7-es buszról, és minden nap rendkívül örültem neki, vagy nagyon élveztem. Pontosan emiatt a szemléletet megfordító, és valójában nagyon szerintem mély tartalmú, vagy mélyre menő, és valami fajta sajátos nézőpontot kívánó megközelítés miatt. Úgyhogy mindig így mentem egyetemre, hogy ezeknek örültem. A másik az pedig, hogy nyilván úgy is megkérdőjelez dolgokat a street art, vagy főleg a graffiti, hogy fehér felületeket megszünteti ezt a fajta fehérségét. És azt hiszem, hogy így pont a templomok kapcsán volt megint csak egyetemista koromban egy nagy vita, hogy mi történik akkor, hogyha egy templom falán megjelenik egy graffiti. Hogy ez a frissen festett templomokra nézve mit jelent. Tehát hogy ez egy másik vonal, azt hiszem. Azért kíváncsiak vagyunk a válaszra, hogy mire jutottatok. Hát, hogy legalább közel mennek a fiatalok a templomhoz. És valami fajta kapcsolatba kerülnek vele. Tehát. A graffiti tipográfiai vonatkozásai címmel találtam egy tanulmányt, amiben többek között egy alezredes volt 2008-ban megkérdezve, hogy mi a graffiti. Ő azt válaszolta rá, hogy más személy vagyonának valamely szimbólummal történő megjelölése, annak beleegyezése nélkül. A graffitit a vandalizmus egyik típusának tartják.
Akkor egy másik gyűjtés alapján a Falfirka közönséges kosz, amit lehetőség szerint minél előbb le kell tisztítani, el kell tüntetni. Akkor egy másik megközelítés Sugár Jánostól, a Képzőművészeti Egyetem intermédia tanszékének tanárától. Ő pedig azt írja, hogy teljes tévedés a teget a graffititől eleválasztani, nem fog menni, kudarcos fog vezetni, majd később, hogy önök is tegelnek, amikor valakinek a névjegyüket adják. Csak azért idézem ezeket, hogy nagyon sokféle megközelítés van, és ahogy utána néztem, nagyon érdekes az a kérdéskör számomra, hogy ha művészettörténeti könyveket nézünk, akkor nagyon kevés esik magyar nyelvű művészettörténeti könyvben, sőt így újságokra is rákeresve a graffitiről, street artról szó. És amit kigyűjtöttem, hogy graffiti street art a múzeumban, ugye most, hogy gondolom már egy kicsit megnézték az itt látható kiállítást, aminek az elején szerepel is a leírásban, hogy egy nagyon érdekes helyzet, hiszen nem falak vagy vakolatok szerepelnek itt, hanem egy különleges státusza van ezeknek az alkotásoknak ilyen szempontból, hogy a street arthoz sem sorolható, kérdés, hogy hova sorolható, ezt azt hiszem nem mi fogjuk feltétlenül eldönteni. Viszont azt találtam, hogy például a Művészet Közép-Európában című kötet, ami megnézve egyáltalán nem esett szó róla, a Magyar Művészet című Korvina kiadónál megjelenő kötetben egyáltalán nincs egy szó sem leírva, hogy graffiti vagy street art. A Kötéltánc tanulmányok az ezredvég amerikai képzőművészetéről, ahonnan elvileg jön ez, ott sem szerepel, de például, és itt a Ludwig Múzeum 30 éves évfordulójára is lehet reflektálni, az 1991-ben a Nemzeti Galériában rendezett 60-as évek című kiállításon, ott már nagyon sok olyan alkotás szerepel, ami hasonlóan a mostanihoz utalhat, akár az utcai művészetre, Méhes Lászlótól, Maurer Dóra egy alkotásán keresztül, Martin Ferenc vagy Ország Lili alkotásai hasonlóan esetleg izgalmas kérdéseket tesznek fel. Viszont ami tavaly volt, szintén a 60-as évekre reflektáló Nemzeti Galériás Keretek Között című kiállítás, abban már például ismét nem szerepel. Ez azért érdekes, mert hogy egyrészt közünk van a street arthoz, vagy körbe vesz minket, viszont érződik egy olyan, hogy a művészet történet, és talán itt van most egy áttörés a Ludwig Múzeum által, hogy nem kezeli olyan közelinek, vagy egy nagyon érdekes státuszba helyezi legalábbis Magyarországon belül a street art és graffiti művének a műveit. Viszont a 70-es évekről például Keserű Katalin, és ugye itt azért az alkotásoknak egy része már ott is kezdődik, a Magyar Művészet című könyvében arról ír, hogy itthon ugye a nyilvánosságra kilépés, vagy egyáltalán az, hogy a nem galériában és nem múzeumban megrendezett alternatív kiállítások, azok is egy hasonló kérdéshez már szinte közel kerülnek. Nem tudom, hogy látod, hogy magának ennek a műfajnak mi lehet az indító kulcsa? Mi az a belső lelkület, amivel ma street artról, graffitiről gondolkodhatunk? Én a Heringen gondolkodtam el, aki, ha jól emlékszem, bejárt a New York-i metróállomásokat és a fekete falakra, akár krétával, akár festékkel nagyon nagy mennyiségbe rajzolta a hát valamiképpen a kritikus vagy kritikát megfogalmazó munkáit, és hogy ez valamilyen módon szembeállt azzal a művészeti produkcióval, meg azzal a piaccal, amely egyébként a műtermekben és a galériákban került eladásra, és abból tartotta el, vagy tartja el magát. És hogy nyilván ez a fajta ilyen kritikai szerep, vagy hátralépés, vagy kilépés abból a térből, amelyben a művészet hagyományosan zajlik, ez egy szerintem egy nagyon izgalmas dolog, és főleg akkor, hogyha úgy lép ki ebből a művészetből, hogy megtartja a
hát a művészet továbbra is igényt formál arra, hogy ő művészet akar lenni, csak nem azon a módon, ahogy eddig tette. És akkor ebből persze nagyon érdekes, hogy mi történik akkor, amikor visszalép ugyanebbe a térbe, és ráadásul hagyja azt is, hogy eladják, adják, vegyék. És nekem két gondolatom támad, hogy vagy az történik, hogy tényleg elfogadja, hogy most már ő is ennek a műterminek a része, azaz feladta a korábbi elveit, azaz ezzel a kritikai élét elveszítette, és betagozódik hát a világnak ilyen folyásába, vagy pedig, ha ügyesebb, akkor szerintem ezzel egy további provokációt fejt ki, és azt mondja, hogy én megélek. Tehát akkor a saját hasznomra fordítom azt, hogy itt pénz van, és ebből meg lehet élni. Tehát, hogy ezzel tart még inkább görbetükröt, csak egy csomóan nem veszik észre. De nem tudom, hogy mi a valódi megoldása, vagy miért ilyen, miért így működik, miért lép vissza a galériákba. Egy magyar graffiti művész, a muralista, grafikus Orosz Rihártól találtam egy olyan feljegyzést, ami ezzel kapcsolatban nekem nagyon megtetszett. Azt mondja, hogy a pénzzel és a hírnével legalizálódott a műfej, és egyes művészei, miközben a városvezetések szerte a világon erőteljes lépéseket tesznek ugye a műfaj ellen, mégis ugye hát tudjuk, hogy akár Banksy-nek a falait vagy megvédik, vagy hát ugye egy kereskedőhálózat is létrejött az ügyben, hogy hogyan lehet azt a falat megszerezni, és szakemberek által galériába elvinni, és hát mondjuk úgy, hogy kedvező áron értékesíteni. És ez az Orosz Richard nevű muralista fogalmazott úgy, hogy tiltottból tűrt, majd támogatott lett az ezredforduló nem csak utcáinak szabad művészete, tehát hogy ez a lépés, ez megtörtént. Mégis ugye a street artot nem annyira, inkább a graffitit a legalitás körbe veszi, és annak a kérdése. És nagyon érdekes volt ma számomra, mert mikor megnyílt a kiállítás, ugye a 30. évforduló nyitó alkalmán, akkor még a másik teremben, nem tudom, hogy jártak-e ott, még üresek voltak a falak, viszont most már az egyik fal elkezdett hát életre kelni, és halatlanul izgalmas rajzok készültek, és épülnek egymásra, és ma nagyon meglepett az a felírás, hogy a rácsra festeni tilos. És ugye ez egy érthető, hogy onnan valószínűleg a sokkal nehezebb lenne eltávolítani a rajzokat. Viszont alapvetően, hogyha street artról vagy graffitiről beszélnénk, akkor alapvetően csak a rácson lehetne szinte alkotást találni. Tehát egy nagyon érdekes helyzet, hogy egyrészt tisztelik a kiírásokat a múzeumban járók, másrészt meg, hogyha ezt a műfajt nézzük, akkor hol vannak ennek a határai. Ez, amit felvetettél, hogy akár itt a Herringnek az alkotása, és ennek egy videót láttam, amikor így megy és készíti ezeket az alkotásokat, ugrál le a metróról, rohan oda, és az üres felületekre krétával, hogyha jól láttam, tehát hogy még le is mosható, és végül is nem hagy kárt, hogyha így nézzük, készíti az alkotásokat, és a tudósító, aki most nem tudom, melyik nagy tévéadónak volt ez egyébként egy pár perces összeállítása. Tudósító mondja, hogy mikor elkapják, és aztán megbilincselik, és elvezetik, hogy hát, hogyha megnézzük az alkotásokat, akkor ki kell mondanunk, hogy ez művészet. De a törvény az törvény. Na most itt a kérdésem, hogy mit kezdünk ezzel a törvénnyel, vagy hogy állunk ilyen szempontból, tehát hogy egyrészt, hogy örülünk annak, hogyha a templom falához hozzáérnek a fiatalok, mégis látom azt, hogy egyrészt ez másfajta hírekbe, vagy nem az öröm megfogalmazásába kommunikálna, azt hiszem egyik felekezetünk sem, hogyha ez megtörténne, tehát hogy nem tudom, hogy mire biztatjuk így a fiatalokat. Hát ezt én sem tudom.
Tehát abban a pillanatban, amikor megszelidül egy ilyen dolog, akkor szerintem azért elveszíti azt a kritikai élét, amelyet meg eleve magának vindikált. Ez az egyik véglet, vagy egyik pólus. A másik pólus pedig az, hogy akkor is elveszíti azt a státuszát, amelyet magának vindikál, hogyha ha már közhelyessé válik, hogyha már ismétli önmagát, hogyha már csak egy névjegy, egy névkártya, és nincsen benne az a művészi fordulat, ami azt igazán különlegessé teszi. És hogy itt, hogy mi jelenik meg a templom falán, amire egyszer büszkék leszünk, hogy ezt a mi templomunkra rajzolták, vagy pedig egy olyan dolog jelenik meg a templom falán, amit legszívesebben gyorsan lemeszelnénk, csak egyszerűen azért, mert vagy nem odaillő, vagy azért, mert semmi mély tartalma nincsen, vagy művészi tartalma nincs, csak egy névjegy. Hát ez egy ilyen széles skála. És de megmondom őszintén, hogy még sosem találkoztam azzal, hogy ennek nagyon örültek volna. Egy párhuzamot mondok. Panohalmán talán tudják, hogy a középső dombon van a millenniumi emlékmű, amely most egy kicsit az érdeklődésünk homlokterébe került, hogy 1896-ban az miért is úgy került oda, és miért olyan a belseje. De a bencés közösség eddig nem nagyon foglalkozott vele. Egyetlen egy olyan különleges értékét láttuk, az, hogy ez ilyen vörös téglákból van építve, és a külső felületére, ezekre a vörös téglákra minden generáció belekarcolta a saját neveit, a saját évszámait. Ez egyébként az épület belsejében is megtörténik, mert a Mátyás korabeli kerengőben, a homokkő ajtókeretbe egy centi mélyen valamelyik osztály beleírta azt, hogy 10B. Csak az évszámot nem írták bele, úgyhogy ez egy ilyen öngól volt, tehát hogy ha csak mondom a fiataloknak, hogy a legközelebb beírják, hogy 10B, akkor azt is írják, hogy melyik évben járunk, mert nem fogjuk tudni. Na, minden esetre a millenniumi emlékműnek a külső falán ott vannak ezek a felülírt, palimpszeszt, újra csiszolt és újra meg újra írt nevek és évszámok és üzenetek, amelyet ma már nem tudunk az épület megsértésének tekinteni, hanem úgy tekintünk, mint az elmúlt korok lenyomatának, és hogy évek óta tervezzük azt, hogy ebből vagy egy fotókiállítást, vagy valamit, tehát betennénk a művészet terébe magát ezeknek a véséseknek a reprezentációit, mert most már tényleg az időt jelenti. Magyarul a vandálságból és a rongálásból, azáltal, hogy a mi befogadói magatartásunk megváltozott, egyre inkább a műalkotás irányába fogunk ellépni, és itt hát két dolog történt, ahol változást látok. Egyrészt az idő múlt, másrészt pedig mi tekintünk már úgy arra a falra, mint a saját történetünkre. Az ELTE-nek, ha jól emlékszem, a média intézete csinált egy vagy két éve egy honlapot, ahol az egyik termüknek ezt a halatlanul gazdag anyagát, ami a padsorok vagy a padokon lévő pad alatt található, és mindenhol meglévő különböző felírásokat, véséseket tartalmazza, gyűjtötte össze, és úgy búcsúztatták úgymond azt a termet, hogy egy külön digitalizáció állási móddal megőrizték az utókor számára, hogy az ott tanult elődök miként használták az idejüket, ugye a különböző órák alatt. Igen, és milyen érdekes, hogy ez belép aztán az orál historiba, és így a intézményesülés felé lép. Várszegi Asztrik főapát úr idézi minden generációnak az ELTE-n, a történelem szakon, még a piarista épületben az egyik bevésést, hogy nem kocsma ez, hogy minden nap ide járjunk. És ez a padfelületbe vésett bölcsesség ilyen módon bekerült az egyház terébe, egy püspök szájába, és a jövő nemzedékek formálásának eszközévé vált. Tehát így a kánonba így lehet bekerülni. Tehát jó helyre kell graffitit írni, és hogyha komoly emberek járnak oda, akkor ezáltal magasra emelkedünk.
bár a szerzője továbbra is ismeretlen. Tehát ez vagy egy közös tudás, vagy pedig egy emberben megfogalmazódott mély bölcsesség, de ezt már nem tudjuk. Érdeklődnék, hogy most is egy jó helyen vagyunk, és hogyha körülnézünk, akkor nagyon izgalmas alkotások vesznek minket körül, nem megszokott alkotások. Azt hiszem, egy kortárs múzeumban Magyarországon valljuk be, hogy nem feltétlenül megszokott, amivel találkozunk, hogy melyek azok az alkotások, és miért, amik innen a térből valamiért különösen is megszólítottak, vagy valamilyen irányba gondolkodtattak? Mondjuk kettőt vagy hármat, nem ez majd légy szíves. Tehát az egyik az a Silence. Itt Júliát kérdezgettem előtte, és a frissen megszerzett tudásomat most nem nagyon akarom elmondani. Mondjuk el, hogy melyik falon volt. Hát a képernyőhöz legközelebbi eső, de nem vele közvetlen összeköttetésben lévő falon, a innen nézve jobb oldali. 1988, és de ez most, tehát arról beszélgettünk, hogy ez valószínűleg az elfolytás csendjéről szól, és bennem azért is, egyébként feltettem az Instagramra, és idefelé az egyik kollégával, diákkal, aki jött velem, ő mondta, hogy képbe van ezzel a kiállítással kapcsolatban, mert valamelyik Bence is feltett egy képet erről, és akkor megállapodtunk, hogy én voltam, és az a kép. Mert, de most ez itt a befogadó visszhangja, pontosan a téma és a cím miatt, mert hogy a főapátságban ugye ilyen tematikus évek vannak, és éppen a csend évét választottuk, a csend témáját választottuk, pontosan azért, mert hogy ennek a csendnek vagy a hallgatásnak sok-sok konnotációja van, vagy sok-sok iránya van, az elhallgatás, azaz az elfolytás csendjétől, a szolidáris hallgatás együttérző csendjén át, az aktív gondolkodásnak a csendjén keresztül, az önkieresítő és csak jelenlévő csendig. És tehát ez nekem mind nagyon betalált ezért, és hát nyilván az érdekes, hogy megint csak ebben van egy ilyen kritikai kérdés, hogy a művészet valószínűleg ma könnyebben tematizálja az elfolytás csendjét, mert hogy ezzel rámutat, ezzel provokál, kérdést tesz fel, és valószínűleg néha nehezebben közelítünk a misztika csendjéhez, ami közben ez is volt műalkotásoknak témája csak korábban. Na minden esetben bennem ezek a visszhangok vannak, ha most így ki kell emelni. A másik, az pedig a Hering szárnyasoltár, ami hát bennem is nagyon-nagyon sok hullámot vagy magával ragadott. Ha a legutolsó gondolatomat ezzel kapcsolatban mondom, akkor az, amiről itt éppen beszéltünk, hogy elképzelhető-e ez a műalkotás egy szakrális térben. Nyilván nem oda készült eleve, hanem, ha jól olvastam, egy kandallóra vagy egy párkányra, és ott az volt a nagy fordulat, hogy eleve egy szárnyasoltár, egy triptihont választott, és egy vallásos tematikát. És ilyen módon aztán hát sok-sok ilyen konnotációt hívott elő bennem. Egyrészt Rész István művészetével kerültem kapcsolatba ezzel a Kanadában élő magyar művésszel, aki a főapátság gyűjteményére számára felajánlotta az általa főművének nevezett apostol sorozatát, amely hát apostolokat ábrázol kutya formában, és a középen a megváltó az pedig egy farkas. Azaz alapvetően nem vallásos, vagy nem szakrális tematikával foglalkozó művész egyszer csak eljut egy olyan pontra, ahol ezt nem ironikusan, ha jól gondolom, behozza. Számomra ez egy nagyon izgalmas határátlépés, és hogy ezt eleve nem egy szakrális térbe szánja, és akkor számomra az a kérdés, hogy elképzelhető volna ez egy szakrális térben, és nyilván nem.
De itt már ez a beszélgetés másik irányt vesz ezzel. Igen, ezért mindenképpen térjünk ki, hogy miért nem. Mert ez azt gondolom, hogy fontos kérdés, és bocsánat. Engem igazság szerint az nyugtatna meg az egyházzal kapcsolatban, és akkor gondolnám azt, hogy egy lendületes egyház vagyunk, hogyha azzal találkoznék egy pár ilyen street artos könyvet átlapozva, hogy azért úgy hemzseg mondjuk az egyház kritika, vagy olyan gondolat, amely az egyházzal kapcsolatos, de sokkal inkább azzal találkozok, hogy ez mintha nem lenne a közbeszéd, vagy ennek a műfaji közbeszédnek egy-egy kivételt leszámítva a témája. Tehát, hogy nem érjük el lefordítva azt az inger küszöböt, vagy azt a tartalmi mélységet, ami miatt úgy érezné valaki, vagy valakik, hogy akár provokatívan, akár erre támaszkodva fogalmaznak meg kérdéseket. Persze mondhatnám azt, hogy ez biztos az evangélikus egyháznak a bűne, de azt gondolom, hogy ebben ökumenikusak vagyunk, hogy ennyire eltávolodtunk a művészettől. Egy könyvet hoztam, amit a Bencés kiadó adott ki, Graham Hofsnak a Szakralitás művészete című kötete, és ott azt olvassuk többek között, hogy a teológia és a művészet nem két elkülönülő entitás, inkább ide ikermédiumként kell tekinteni őket, amelyek által a világ értelmezhetővé és megjeleníthetővé válik. Ez nagyon jól hangzik, és valóban jó lenne, hogyha így lenne, de az látszik, hogy ez minimum úgy működik mostanság, legalábbis a graffiti street art, de hogyha a magas művészetnek a kérdésköreit nézzük akkor is, hogy minimum párhuzamosan, egymást nem feltétlenül érintve, ha csak nem akár a politikára lefordítva, mint hogyha a bal és jobb oldalról mondanánk ezt, tehát hogy nem, egyszerűen nem tud összeérni, hogyha mondjuk egy alkotó mondjuk olyan alkotást készít, ami szakrális tartalommal, teológiai tartalommal, keresztény tartalommal bír, akkor azt a művészetkritika sok esetben távolságtartással fogadja, ennek lehetnek jogos okai is. És hát most, ami szóba került, hogy akár a Hering alkotás, de nagyon sokféle kiváló alkotás nem tud legalábbis a mi templomainkba bekerülni, mert egyszerűen nem fogadjuk el azt, hogy nem a 18. századi ábrázolásmód jelenik meg, hanem inkább kortárs művészektől megrendeljük azt, hogy hát készítsék el a 300 évvel ezelőtti narratívának megfelelően. Hogy látod te ezt? A kortárs művészetnek a befogadói közönsége is meglehetősen elvált a széles néprétegektől vagy tömegektől, azt hiszem. És ugye ez nem csak a képzőművészetre áll, hanem talán a zenére is, mert vannak ilyen áttörő próbálkozások, mint az Árvó Pert, ahol akit azért jobban befogadnak, de látszik egy ilyen elemelkedés. És a hívő közösségek, akik a mondjuk még a templomba járnak, vagy akik számára a templom az egy reális tér, ők sem különböznek ettől, azt hiszem. Tehát, hogy eleve a hívő közösség az nem okvetlenül befogadója, vagy értője mondjuk a kortárs művészetnek, vagy a magas művészetnek ma. Ez egy adottság itt, mint Panohalmán, én ezzel, vagy nem csak én, mindannyian nap, mint nap találkozunk, hogy mondjuk, ha csak a bazilikára gondolok, vagy a felújított bazilikára gondolok, ahol a közösségnek, a szerzetes közösségnek az önértelmezéséhez nagyon fontos volt, hogy ez a tér tükrözze azt, hogy kik vagyunk mi ma, és ilyen módon benne van az igényünk, hogy az istentisztelet helye az egyrészt a legigényesebben kialakított tér legyen a házunkban, másrészt az istentisztelet helye az
az a saját otthonunk legyen, egy nagyon otthonos, személyes tér legyen. És számunkra ez a John Pozonnal sikerült, ezzel a minimalista építésszel, és kompromisszumokat kikerülve inkább egy nagyon közös alkotói folyamatban. Én nagyon otthon érzem magamat az Onyx oltár mellett, az üres szentélyben, az Onyx ablakokkal szemben. Ráadásul egy olyan templomtérben, amely szakított ezzel a hagyományos út templommal, hogy padokon keresztül egy színpadra, padokonból egy színpadra nézünk, ahol valami történik, de azért sok közünk nincsen hozzá, hanem egy két pólusú templomtér alakult ki a 13. századi falakon belül, oltárambó, amelyet a közösség körülvesz. Ugyanakkor ez a tér komoly kihívást jelent a hozzánk érkező emberek egy része számára, vagy nagy része számára, akik nem ehhez szoktak hozzá, akik nem értik, akik számára az üresség, vagy a szentélynek az üressége az provokációt jelent, vagy inkább a hagyománnyal való szakítást. Tehát rögtön belelátják a saját értelmezését, nyilván olvasataikat, viszont ezek nem annyira jó indulatú olvasatok gyakran, és rögtön elvált. És ez csak a tér kialakítása. És a nagy különbség ilyen szempontból az nyilván, amit ilyen üzleti nyelvben a szervezeti kultúrának neveznek. Tehát, hogy a szervezeti kultúránk egy szeretetes közösségen belül ez a dialogikus, megértésre törekvő, vagy adott esetben egy hatalmi, vagy nem egy ilyen igényesen olvasni akaró, hanem biztonságra törekvő kultúra. Tehát, ha kiteszem provokációnak ezt a teret, akkor ezzel még nem változtattam meg a befogadókat, hanem valószínűleg ahhoz, hogy az egyházunkban, az egyházainkban tere legyen a kortárs alkotásoknak, jobban tere legyen, ahhoz először még erre a kultúraváltásra is szükség van, azaz sokkal messzebbről kell indulnunk ahhoz, hogy egyszer csak ezek megérkezzenek a templomba az embereink közé. Nekünk egy balatonparti templomunk volt olyan, amelyik bekerült egy kortárs alkotás, ami elég erős színű, eltér a megszokott formavilágtól, és az alapvetően idős gyülekezetnél elsőre egy nagy meglepetést okozott, tehát hogy hőkölést. És az lett az eredménye, ami viszont az ottani lelkésznek köszönhető, hogy egyrészt, hogy maradhatott a kép, másrészt, hogy tudta használni, hogy ez egy megváltás, tehát a feltámadás jelenete, a földtől elrugaszkodó Krisztus kezei már nem látszanak az ég felé, és elkezdtek beszélgetni a megváltásról. És 2-3 hónapon keresztül ez az alkotás, hogy nem a megszokott formavilágot tükrözte vissza, és nem, ugye hát az átlag életkor tényleg azért ott már mindenki nyugdíjt kap. Nem, tehát hogy képesek voltak, és ez egy hallatlan nagy érték, hogy a komfortzónából kilépni, és ezáltal azt a kérdést, amit akár 40-50 éven keresztül önmagukban valamilyen szinten elhelyeztek, és nem kellett kérdésként feltenniük, hogy mit jelent számukra, és mi, hanem csak elfogadták a hittételüket, azzal meg kellett küzdeniük. Tehát, hogyha én a kortárs művészet és egyház kapcsolatát nézem, akkor ez a fajta provokáció úgymond ott egy megújulást tudott eredményezni, amihez kellett egy olyan partner lelkész, aki nem azt mondta, hogy akkor ezt most vagy elfogadjátok, vagy nem, hanem azt mondta, hogy beszéljük meg, üljünk le, vitassuk meg, mit jelent számunkra, hogy van akkor ez ott ábrázolva. És ez eljutott odáig. Szintén visszaugrok még egy pillanatra, és aztán hagyom ezt a könyvet, de itt egy olyan megközelítés található, ami arról szól, hogy az 1750-es évektől
tükröződik a szerző számára az, hogy elkülönül az egyház és a szorosan vett művészet, vagy a magas művészet. És Max Webert idézi a szerző, mégpedig olyan oldalról, hogy a művészet olyan egyre tudatosabban felfogott független értékek kozmoszává vált, amelyek saját jogukon léteznek, átvéve az evilági megváltás funkcióját, közvetlenül versenyez a vallással, az erkölcsi ítéletet pedig ízlés ítéletté alakítja. Ez egy elég erőteljes weberi mondat, viszont én látok ebbe valamit, mégpedig értem annak a kritikáját, hogy az egyház, mint hogyha akár a felvilágosodáskor, de már a reformáció korában is én azt gondolom, hogy hozott olyan helyzeteket, és olyan, illetve hát alapvetően mióta van, ami megkérdőjelezhetővé teszi a kijelentéseit, és nem csoda esetleg az, hogy az egyháznak a legfőbb kritikája pont az, hogy nem már kritikus se, tehát hogy már nem kritikus a művészet ő vele. Viszont ez az egyházra nézve egy nagyon-nagyon szomorú helyzet. Hogy látod ezt? Amikor tavaly megnyílt Pannonhalmán a kibékülés kiállítás, akkor ez volt az első olyan alkalom, amikor kortárs művészeket hívtunk meg, hogy egy konkrét téma kapcsán hozzák el lehetőleg az új alkotásaikat, és mutassák be. És akkor rögtön azzal is találkoztunk, hogy ez rögtön erős kritikát is jelentett, pontosan afelé, a kiállító hely felé, aki lehetőséget adott erre a kiállításra, és ez nagyon is jól volt így. Ott a megnyitón hangzott el az a szempont, hogy az egyház nagyon sokáig volt a kritikus helyében. És ennek hát eredetileg nyilván az evangélium volt az alapja, amellyel a világra nézett és egy ellenkultúrát próbált felkínálni az embereknek. Csak az arányok változásával benne ragadt ebben a kritikában, és már saját magában látta a kritikának az alapját. És ebben a pillanatban, ha ő nem felelt meg azoknak az elveknek, és most itt elsősorban nyilván az etikai, erkölcsi elvekre gondolok, amikor már nem felelt meg maga sem ezeknek az általa hirdetett etikai, erkölcsi elveknek, akkor, és ez nyilvánvalóvá vált, akkor nyilván elveszítette azt az alapját, hogy kritikát fogalmazzon meg. Legalábbis ez megkérdőjeleződött. Ilyen módon azért ez egy veszélyes dolog, mert hogyha áttesszük a művészetnek ezt a kritikai funkciót, akkor nyilván ott is felmerül az a kérdés, hogy meddig van meg a művészeknek az alapjuk, vagy van-e olyan alap, vagy mi az az alap, amelyre építve ők a saját kritikájukat akár bármivel szemben megfogalmazzák. És szerintem ez egy izgalmas folyamat, hogy mi az alap, amelyre építve most éppen a kritika fogalmaz, éppen a művészet fogalmazza, vagy igényli maga számára a kritika lehetőségét. Mindenesetre nem ebbe az irányba szeretnék tovább menni, hanem abba, ami az egyház számára ebből következik, hogy meg kell hallani ezt a fajta kritikát, és nagyon sokáig egy hívő közösségek a tabuizálással, az elhallgatással, a titok kultúrájával válaszoltak azokra a repedésekre, amelyeket saját magukban észrevettek, vagy amelyet mutattak nekik. És talán ma egy olyan korban vagyunk, amikor krízisek nyomán kell azt megtanulnunk, hogy hívő közösségeknek, hogy a hatalom kultúrája, a tabuizálás, az elhallgatás kultúrája az nem evangéliumi és nem megoldás. És ilyen módon, ha ide vezet ez a fajta szétválás, és ha van, aki még foglalkozik velünk és felteszi ezeket a kritikus kérdéseket, akkor hálásak lehetünk, vagy meg kell hallanunk. És talán a mi generációnknak ez egy
ez egy fontos kihívása, hogy meghallja. Aztán minden generáció foglalkozik, kap egy olyan csomagot, amire választ kell adnia, egészen konkrétan. Talán a mi apáink generációjának, mondjuk az egyháznak a szocializmus éveiben tanúsított magatartása, az a kérdőjel, amelyre valamit kell válaszolnia. Talán a mi generációnknak, legalábbis a katolikus egyházban a visszaélések, a hatalommal való visszaélésnek bármilyen megjelenése az, amire nekünk válaszolni kell. És hogyha ezeket bármilyen provokatív módon felteszik a hívő közösségeknek, akkor azt gondolom, hogy ez a gyógyulás iránya. Vagy az idők jeleinek tekinthetjük azt, hogy nagyon fájdalmasan teszik fel nekünk ezt a kérdést. És az utolsó gondolatom ez az, hogy persze semmilyen áldozat, semmilyen sértett nem lehet, nem szabad, hogy eszköze legyen a mi megújulásunknak. Tehát, hogy bárcsak nem itt tartanánk, és hogy ezt semmiképpen nem úgy értem, hogy ők eszközök ahhoz, hogy mi megújuljunk. Itt jön be megint talán a művészet, vagy a média, vagy azok az ellensúlyok, akik feltehetik azt a kérdést, hogy akkor hogy is van. Ezt mondjuk el, hogy a Kibékülés című kiállításnak Erhard Miklós, Eszterházi Marcell, Imre Marian, Nemes Csaba és Szász Lilla voltak a művészei, akik valóban nagyon érzékenyen nyúltak a múlt és jelen kérdéseihez. És amit említettél, azzal kapcsolatban nekem eszembe jutott a pár éve végzett ifjúság kutatás című reprezentatív felmérés, ami, ha jól emlékszem, 16 és 29 éves korosztály között tett fel kérdéseket, 8000 fős, tehát egy nagy mintás statisztika jött ki, amiben arra a kérdésre, hogy hisznek-e ez a korosztály, hisznek-e valamilyen transzcendensben, Istenben, arra közel 80% igennel válaszolt, és volt egy másik kérdés, amin pedig az egyház vonatkozásában jelent meg, hogy mennyire bíznak meg különböző szervezetekben, és ebben hát egy közel 30-as lista volt, amire válaszolni kellett, és be kell vallani, hogy a negyedikek lettünk hátulról. Mégpedig úgy, hogy mögöttünk csak az volt a szerencsénk, és ezért nem utolsó előttiek, mert a politikai szervezeteket, tehát hogy parlament, pártok, stb. Ezeket felbontották, és így ők lettek az utolsók, és így mi egy kicsit feljebb tudtunk csúszni. De hogyha azt nézzük, hogy 30-ból így is 26-ak voltunk, akkor hát az még egy futóversenyen se jó eredmény, nem hogy egy bizalmi kérdésben. Viszont ez azt a kérdést is nagyon jól mutatja, hogy azért az egyház teológiailag ugye nem csak az emberek közösségét jelenti, hanem az Atya, Fiú, Szentlélek, és hát főleg a Szentléleknek megjelenési formáját mutatja. Tehát, hogy ilyen értelemben itt ugye az emberi rész van, amiben egy nagy bizonytalanság alakult ki. És az a fajta transzparencia, amit tényleg a Kibékülés kiállítással Pannonhalmán felvállaltatok és megvalósítottatok, az azt gondolom, hogy pont ennek egy előmozdítása, hogy lehet így, és vállalhatjuk mindezt. És ez talán, hogyha a művészeti ágakat nézzük, akkor alapvetően az utcai művészet tudja, vagy képviseli hasonlóan. Tehát, hogy amelyik nem arra megy rá, hogy úgy legyen, illetve hát sokszor az is arra megy rá, de hogy úgy legyen provokatív, hogy az önérdekét segítse, hanem esetleg önkritikus is tudjon lenni. Tehát ez mint hogyha ott jelenne meg.
Nekünk az evangélikus egyháznak egyébként egy hasonló kezdeményezésünk a Shoah tragédiájával kapcsolatban volt, két alkalommal is, egyszer Ámos Imre és a 20. század címmel, ahol szintén kortárs művészek reflektáltak, illetve az Imák Auschwitz után című kiállítással, ahol pedig többek között a főapátságról is voltak, akik imádságokat írtak ezzel a címmel, de rabbik és különböző felekezetek püspökei is, és erre pedig képzőművészek, illetve zenészek csatlakoztak. És mindkét alkalommal ki tudtuk azt mondani, hogy bocsánatot kérünk azért, amit mulasztottunk, és amit nem tettünk meg, amit elkövettünk. Azt gondolom, hogy ezek a mondatok azok, amiket pont a művészek nélkül már megtettünk, akár a holokauszt kérdésében katolikusok, reformátusok, evangélikusok egyaránt, de valljuk be, hogy mondjuk az egyházi nyilatkozatainkat nem hiszem, hogy, vagy nem tudom, önök lehet, hogy igen, de nem hiszem, hogy a széles közönség, hogyha hazamegy, akkor azt szokta keresni, hogy vajon milyen nyilatkozatot adtunk ki. Tehát az, hogy ilyen formán transzparens és nyitottá válunk, ez egy érdekes helyzet, és azt hiszem, hogy tényleg a 21. századnak az egyház oldaláról valahol a lehetősége, és erre Ferenc pápa például nagyon-nagyon sok pozitív példát mutat, hogy ki tudja mondani ezeket a szavakat önkritikusan, önmagunkkal szemben, és ezt mi evangélikusok is tanuljuk Ferenc pápától, és köszönjük neki. Viszont ott érzek egy érdekes helyzetet, hogyha a katolikus egyházra, római katolikus egyházra gondolok, és ne haragudj, hogy ilyen szinten provokállak, akkor alapvetően egy bencés szerzetesi közösség az diákok felé nyitott, de mégis egy nagyon zárt rendszer. És ti léptek elő egy olyan fajta transzparenciával, ami feltétlenül mondjuk nem biztos, hogy ebből következne, hogy egy szerzetesi zárt közösségnek kéne ezt tennie, és mondom ezt magunk felé is, hogy mi is inkább úgy érzem, hogy visszahúzódóbbak vagyunk, és igyekszünk sokszor követni a lehetőségeket, ami hát egy eléggé megkérdőjelezhető helyzet, hogyha a lehetőségeket követjük, hiszen azért látjuk, hogy mondjuk Jézusnak a tanítása egy radikális kiállás, egy radikális felvállalása volt az adott szituációknak, akár szembe menve azzal a komfort helyzettel, hogy mondjuk messiásként ünnepeljék, és vagy mondjuk elfogadni bizonyos szituációkat, hanem vállalta az ellentmondást. Ennek azért mennyire érzed a feszültségeit? Lehet, hogy úgy járt az egyház, vagy úgy jár az egyház, ha jól értem ezt a kérdést teszed fel, mint a galériákba és táblaképekre visszatérő street art művészet. Tehát, hogy haszonélvezője annak a rendszernek, amelyet kritikával illetett, vagy pedig azzal, hogy visszatér ide, ezáltal még inkább ennek a rendszernek a visszásságát akarja megmutatni. Nem tudom. A másik dolog, az jutott eszembe így a kritikával való találkozásra, hogy Panohamán az elmúlt években a teljesítmény értékelési, vagy teljesítmény visszajelzési rendszert bevezettük. Ugye ez egy nagy olyan, mint a Noé bárkája, a Panohalma, hogy nagy is, meg sokan is vannak rajta, és nagyon tücsök és bogár. És hát a céges világból arra rájöttünk, hogy a munkatársainknak, meg mindannyiunknak szükségünk van arra, hogy valamilyen visszajelzést kapjunk a munkánkkal kapcsolatban. És hát erre már kitalálták a HR-esek ennek a megfelelő módjait. Viszont az egy fontos dolog volt, hogy azt tudjuk, hogy a teljesítményértékelő rendszert azt nem lentről felfele kell bevezetni, hanem fentről lefele. Magyarul először a felső vezetőknek, vagy a főapáti tanácsnak, vagy a főapátnak kell kidolgoznia a saját tevékenységét értékelő és akár kritikával visszajelző rendszert, ahhoz, hogy bármifajta bizalmat ébresszen utána a munkatársakban, akiknek ugyancsak a pénze, vagy nem tudom én, a prémiuma függ attól, hogy milyen visszajelzést kapnak.
És ha ilyen módon egy szerzetes közösségnek bármifajta próbálkozása a kritika megfogalmazására, az csak akkor lesz hiteles, hogyha önmagán kezdi ezt a kritikát. És így tavaly, amikor a kibékülés témakörrel kezdtünk, akkor nekem ilyen nagyívű elképzeléseim voltak, hogy majd mi megfogalmazzuk azt, hogy ma Magyarországon azt látjuk, hogy van számos törésvonal, és a törésvonal egyik feléről a másikra kiabálunk át, meg oda építkezünk, és ez veszélyes, mert azért a törésvonalak azok beomlanak alattunk adott esetben. De azzal kellett szembesülnünk, hogy ezen a téren semmit nem értünk el. És azt láttuk, hogy kibékülésről beszélni, akkor talán lehet még hitelesen, hogyha akkor a saját életünkben lévő ilyen törésvonalakat kezdjük el meg nézegetni. És akik ilyen módon beléptek a kiállításnak ebbe a terébe, ott azt láttam, hogy aki komolyan nézte ezeket, az elcsendesedett, és nyilván valahol a saját életére is elkezdett reflektálni. És azért ez nem idegen talán az egyháztörténelemtől, meg Krisztus tanítványaitól, hogy a saját életüknek a mélységeibe, vagy a bűneikbe így belemenve kezdjék el a megtérést, először is önmagukon. És csodálkozzanak rá a világban arra, ahol ez a megtérés már megtörténik. Tehát nekem, ha szabad egy ilyen evangéliumi párhuzamot a térítésnek minden szándéka nélkül, hogy amikor Jézus kiküldi a tanítványokat így kettesével, és azt mondja, ne vigyetek botot, meg tarisznyát magatokkal, hanem ahol befogadnak, ott térjetek be, ott számomra annak az a legerősebb üzenete, hogy ezek a kettesével kimenő apostolok, ezek térképészek, akik már azt térképezik fel, hogy Izraelben hol működik már az Isten országa, és hogy nehogy azt gondolja bárki, hogy ők kezdik el ezt itt terjeszteni, hanem hogy ott már működik, és ők csak detektálják, hogy ott van. Szerintem ez egy ilyen fontos szemléletváltás, hogy mi ezt csak felfedezzük, vagy örülünk, vagy magunkon kezdjük el, és ne tegyük magunkat abba a helyzetbe, hogy nekünk kell ezt tanítani, vagy maximum példát adunk, de hát mindenkinek a saját magán kell elkezdeni ezt a fajta váltást, vagy változtatást. Időnk lassan a végéhez ér, illetve lassan ki tudjuk nyitni az asztalt, viszont mielőtt még erre lehetőség nyílna. Utána néztem, hogy mikor lehetnek az első keresztény témájú, úgymond street art alkotások, vagy graffitik, és alapvetően arra jutottam, hogy az apostolok cselekedetei idejére kell mennünk, tehát hogy nem is annyira távol a Jézus földi jelenlététől. Ugyanis amikor a katakombákban összegyűltek a keresztények, hogy Isten tiszteletet tartsanak, misét és agapét vegyenek részt, akkor ezeket a katakombákat jelölték, hogy tudják, hogy hova kell lemenni, melyik sírba, és kis Krisztus monogramokat helyeztek el a katakomba bejáratoknál, tehát hogy ilyen értelemben az első street art vagy graffiti az ide sorolható. És aztán utána, hogy mikor van az első kritikai graffiti, arra se kellett sokat várni, az pedig a második század, Róma, és ahogy visszagondoltam, nekem talán ez az első ilyen graffitis élményem, mármint nem akkor, hogy amikor Jézust szamárfejjel ábrázolják megfeszítve. Ez a Hittan könyvünkben emlékszem a kis lapra, és akkor nagyon megrökönyödtem, és oda van írva, hogy imádjátok Istent, és hát ez egy gúnyrajza a kereszténységnek, tehát hogy nem értették. És aztán, hogy mostani graffitik közül melyik az, ami,
amit igencsak úgy megfogott, vagy elgondolkodtatott, és mind egyházkritikailag, mind társadalomkritikailag egy nagyon érdekes kérdést vetett fel, az pedig már korábban is említett Banksy, akinek nem ez a ledarálós műve, hanem az az alkotása, amikor Krisztus úgymond kereszten van, viszont reklámzacskókat fog. És hát ez a kritikája nagyon sok irányból, egyrészt a pénzkultusznak, az ünnepek értelmezésének, az egyháznak is, aki esetleg összecseréli, hogy mire kell figyelnie. És úgy éreztem, hogy például egy ilyen alkotás, elképzeltem, hogy milyen lenne időszakos értelem, nekünk több templomunk is egyébként alkalmas erre, hogy időszakosan más-más oltárképünk legyen. Hogy mi lenne, hogyha egy ilyet beemelnénk, és egy ideig akár oltárképként ott szerepelne, és azzal találkoznánk, hogy az, akire nézünk, azt mivé tesszük a saját életünkben. Persze ez nem biztos, hogy olyan könnyű lenne befogadó közösséget találni hozzá, de mégis ez a kérdés azért ott van. Tehát, hogy lényegében végig megvan ennek egy fajta kapcsolata, egyfajta kölcsönös reflektálás talán, de nem tudom, hogy mennyire vesszük ezt figyelembe. Fabényi Júliának van egy gondolata, amit én az első találkozásunk óta magammal viszek. Ő azt mondta, hogy ez fontos, hogyha a művészet kérdéseket tesz fel, de hogy jó, hogyha nem áll meg ezen a ponton, hogy csak kérdéseket tesz fel, hanem jó, hogyha válaszokat is ad. És szerintem így a hívők közösségeink számára egyfelől rendkívül fontos ez a fajta provokáció, hogyha folyamatosan szembesítve vagyunk azzal, hogy változásra van szükségünk, vagy megtérésre van szükségünk. De hogy itt szerintem nem jó, hogyha megállunk, mert hogy ennek a folyamatosan megkérdőjelezettségnek a helyzete, ez még nem biztos, hogy tovább mutat, vagy adott esetben ez még nem éri el azt, hogy adjunk mi magunk is válaszokat. És talán a művészetnek tényleg van egy ilyen továbbmutató szerepe is. A Vatikáni Zsinat, ugye 62-65 fogalmazott meg olyan dokumentumokat, vagy írt olyan szempontokat, amelyek az egyháznak, vagy hát a mi egyházunknak a művészettel való párbeszédéről szólnak, ahol arra is, az is megfogalmazódik, hogy a misztériumra is jó, hogyha rámutat a művészet, vagy képes tovább vinni, vagy tovább vezetni bennünket, és hogy egy műalkotás az képes a közösség liturgiájában, a közösségben megjelenő titkot valahogyan értelmezni, és valahogyan annak is keretet adni. Tehát a folyamatos megkérdőjelezettség mellett szerintem az is jó, hogyha a lelkünket is fölemeli. És nekem egyébként ez a hering szárnyas oltár ezért ennyire erős, mert hogy nekem ez így felemeli a lelkemet. Tehát, hogy miközben feltesz egy csomó kérdést, addig használ egy olyan nyelvet, amely egyfajta, tehát a bűnbeesés mellett a feltámadásnak, meg az elfogadottságnak a formai megragadása is ott van. És amikor az elején azt mondtam, hogy nem tudom elképzelni, hogy egy templomba legyen, akkor valószínűleg pont emiatt, mert hogy egyszerre sűríti magába a kérdezésnek, a megkérdőjelezésnek ezt a hihetetlen erejét, másfelől meg a reményt is egyébként, vagy legalábbis nekem. És hogy emiatt szerintem túlságosan elvinni a figyelmet arról, ami a közösségben történik, a közös ünneplésben, és hogy egy új fókusszá válna a közös ünneplés terében, tehát túl erős lenne ahhoz. Ahhoz meg nem lenne jó, hogyha hozzászoknánk, hogy a falon van egy ilyen alkotás. Ilyen módon például az egyetlen vállalható út az a lemondás erről, és hogy műtermekbe járni, vagy galériákba járni.
És akkor megint egy ilyen kritikus mondat. Én is olvastam egy könyvet most így készülve. Van egy német szerző, Clemens Richter, ő liturgiával foglalkozik, és most fog megjelenni nálunk így ebben a sorozatban a Templomtér és Egyházkép című munkája. És ott abban idéz egy szerzőt, aki azt mondja, hogy a galériákban található egy csomó olyan műalkotás, vagy kiállítóterekben, amelyek kérdőjeleznek, és amelyek Isten dicséretére indítják az embert, valószínűleg sokkal jobban, mint az imádságaink és a litániáink. Tehát, hogy mégiscsak egy ilyen egymás mellettiség is elképzelhető, de az meg nagyon jó, hogyha ezekben a terekben találunk olyan alkotásokat, amelyek visszaállítják azt az eredeti elképzelést, hogy a világ nem választható profánra és szakrálisra, hanem a hívő ember élete így egységben zajlik, és hogy egyszer csak szembe jön egy ilyen, amely emlékeztet arra, hogy ki vagyok, és honnan jövök, és azt is megmondja, hogy merre menjek. Ugye Eliade azt mondja, hogy a szent és a profán élesen elkülönül, ezen elindulhatnánk, erre nem biztos, hogy van kellő időnk. Én inkább arra reflektálnék még, hogy ez az elviszi a figyelmet gondolata. És eszembe jutott, hogy hát nagyon sok olyan evangélikus templomokban legalábbis nagyon sok olyan oltárkép van, ami hát mondjuk úgy, hogy nem fogja elvinni a figyelmet, illetve más gondolatokra nem biztos, hogy alkalmas. Viszont akár 50-60-70 évig, 4-5-6-7-8, akár kiváló lelkészt kiszolgálva és gyülekezeteket kiszolgálva, az ott van. Tehát, hogy esztétikai, minőségi, tartalmi, teológiai tartalmától is akár függetlenül, az ott van, és aki oda belép, az legjobb esetben tényleg nem a figyelmét arra fordítja. Tehát ilyen értelemben az evangélikus templomok ebben élen járnak, hogy ne vigyék el feltétlenül a figyelmet. Ugyanakkor nálunk azért úgy tartjuk, hogy az oltárkép és egyáltalán az egyházi térben megjelenő műalkotások legfőbb célja, hogy igenis közelebb vigyenek Istenhez. Na most, hogyha egy alkotás ezt a célt se provokációjában, sem kérdésfeltevésében, sem válaszában, sem mindezek kísérletében nem próbálja meg, és ott van, akkor ugye azért ez egy kérdéses helyzet, hogy mit kezdünk mindezekkel. És eszembe jut az, hogy mondjuk a Sixtusi kápolna, mikor látogatható lett a közönség számára, akkor a feljegyzések azt írják, hogy az emberek bementek, és kihőköltek, vagy kirohantak szinte, mert nem tudtak mit kezdeni azzal az ingerrel, ami ehhez kapcsolódik. De hogyha most jól értelek, és bocsánat, hogy ismét provokállak, akkor alapvetően a Sixtusi kápolna egy rosszul elkészített munka, alkotás, hiszen a figyelmet igenis képes arra évszázadokkal később is, hogy igencsak elvigye. Viszont amerre elviszi, és nekem itt a kérdésem, tehát úgy tanultuk még annó, hogy ha rossz a prédikációnk, akkor ott a liturgia. Tehát, hogy elronthatjuk, és valljuk be, hogy mondjuk miért ne? Tehát, hogy ki az, aki egy beszédét, egy valamit nem rontott még el. Ez azt hiszem, hogy nálatok is előfordulhat, hogy nem úgy sikerült, ahogy kellett volna. De az egyházunk Isten tiszteleti rendje azért ott megadja azt, hogy a kötött imádságok, a közös éneklések és egyéb liturgikus elemek megadhatják annak a lehetőségét, hogy valaki egy szoros élményt éljen át közösségileg és az Istennel is, úgy, hogy közben egy elrontott prédikációt hallgat. Na de hogyha ilyenkor ott a jó kép, akkor mindjárt kisegíthet minket, és hogy biztos, hogy jó-e, hogyha most mondjuk maradunk ennél az alkotásnál, hogy mondjuk nem lehet-e egy ilyen lehetőségadás, segítségadás, aminél a
az ott lévő eldöntheti, hogy mihez nyúl. Tehát, hogyha jó dolgokkal vagyunk körülvéve, akkor, és jó dolgok közül tudunk választani, akkor ennek a szabadsága az mennyire adható meg szerinted? Én úgy érzem magunk részéről, vagy én megközelítésemben, hogy ez a figyelemelvívés, ez nem biztos, hogy gond, mert valaki lehet, hogy egy zenemű által, mondjuk, hogyha egy Bach koncert van a templomunkban, többet érhet, mint a legjobb szónoklat, hogyha összehasonlítva adhatja azt a mélységet. Egy képzőművészeti alkotás szerintem hasonlóan. Szóval Clemens Richter itt a könyvében három típusú kép között különböztet meg, amelyek még a templomtérben elhelyezhetők. Az első, amelyik a misztériumot tükrözi, a másik, amelyik a tanítás szolgálatában áll, a harmadik az pedig, amelyik a magánájtatosságot szolgálja. És itt szerintem a liturgiáról alkotott fogalmaink vetülnek rá erre. Tehát a második vatikáni zsinat óta mondjuk számunkra a liturgia az nem lehet a magánájtatosságnak és az egyéni elmélkedésnek, vagy az egyéni elmélyülésnek a helye, hanem ez egy közösségi történés, amelyben hát egy ilyen performance, amelyben a performance-ban való részvétel során találkozom a titokkal, Krisztussal. És abban a pillanatban, hogyha én ebből a performance-ból kilépek, akkor megmarad nekem az ájtatosság képe, de hogy egy sokkal mélyebbe nem tudtam belemenni, vagy nem akartam belemenni. És ezért ilyen radikális ez az álláspont, hogyha a kép az kivisz engem a közösségi mozgásból, akkor az nem jó, ha ott van. Akkor sokkal erősebb, Romano Guardini mondja, hogy akkor sokkal erősebb az üres tér, amely valóban nem hagyja azt, hogy én kilépjek a közösségi dinamikából. Ugyanakkor ebben van egy ilyen nagyon ideális elképzelés, hogy a liturgiának a közösségi dinamikája az ténylegesen bevon engem. Hát ebben van egy ilyen ontológiai gondolat, hogy ha már benne vagyok, akkor biztos történik, de azért ez egy kicsit ilyen arisztoteliánus, hogy nem tudom. Tehát hogy, hát azért ma nem biztos, hogy ezt gondoljuk. Minden esetre bennem is él az az idea, hogyha a közösségi történésbe lépünk be, az eukarisztia liturgiájának a közösségi történésébe, akkor igenis közel kell egymáshoz mennünk, igenis egymás, a másik ember lesz számunkra Istennek, vagy Krisztusnak az ikonja, az élő ember, akivel nem biztos, hogy akarok kezet fogni, meg aki lehet, hogy túl közel jön hozzám, de ezen keresztül tudok belépni a misztériumba, és ehhez képest a kép az egy másodlagos. De ott van a helye ezeknek a képeknek is, de mondjuk ilyen koncentrikus körökben. És még az jutott eszembe, hogy hát ha a prédikáció nem sikerült, legalább ott van a liturgia, hogy ez olyan, mint a történelem óra, hogy lehet, hogy nem jegyzett meg semmit a görögökből, de legalább hallott róla. Tehát, hogy, de ez nem működik szerintem. Tehát, hogy én nagyon sokat hallottam a görögökről, de semmit nem jegyeztem meg. Tehát, hogy így egyszerűbb lett volna, ha nem hallok róluk semmit, és más hasznos dologról hallottam volna. A görög az nem jó példa, mert klasszika filológus voltam, de másik korszakot mondok. Tehát rögtön a kép kérdése elvisz bennünket az aktív részvétel kérdéséhez, hogy mit szeretnénk, hogy az emberek hogyan vesznek részt. És akkor már is a kultúraváltásnál vagyunk, hogy ezek a tömegisten tiszteleteink, ezek közelebb visznek-e a misztériumhoz, úgyhogy be tudunk-e lépni a misztériumba, vagy didaktikusak, tanító jellegűek, tehát hogy legalább frontálisan kaptak az emberek valamit, vagy még az sem, de egyénileg a mélységükbe jól elfoglalták magukat, vagy még az sem. Tehát... Igen, ebbe azt hiszem, hogy felekezeti különbségek alapján is máshogy gondolkodunk egy kicsit. Igen, bennem az él, hogyha egy istentiszteleten mindenki ugyanazt kapja, ugyanazt a közösségi élményt, ugyanazt a tartalmi mélységet, üzenetet, akkor
akkor én szerintem elrontottuk azt az alkalmat, mert annyira az Isten teremtményeiként sokszínűek tudunk lenni gondolkodásban, átélésben. Tehát, hogy nagyon-nagyon sok színűség jellemez minket, és hogy ennek a szabadsága, hogyha korlátozódik az Isten tiszteleten, akkor az lehet, hogy probléma. Azért most ilyen performatív helyzetben vagyunk, mert az evangélikus lelkész győzködi a katolikus papot arról, hogy kellene képek a templomba. Tehát, hogy... Tehát, hogy már valamit hozzáadtunk a művészettörténethez is, meg az egyháztörténethez is. De egyébként ezt teljesen osztom. Tehát ezzel teljesen egyetértek. Akkor most adjuk át a szót önöknek. Úgy csinálnánk, mert bevallom, hogy rám volt bízva az idő, és én rosszul gazdálkodtam vele, hogy összegyűjtenénk a hozzászólásokat, kérdéseket, és Konrád atyával utána válaszolnánk rá. Kérném, hogy jelentkezéssel jelezzék, hogyha szeretnének kérdést feltenni, hozzászólni, és akkor összegyűjtjük, és utána lesznek válaszok. Az első kérdező fogja az első nagyon finom pannonhalmi bort kóstolni, tehát lehet gyorsítani a dolgot. Lehet művészettörténeti kérdés is. Ebben az egy kijelentés lett volna. Tehát, hogy úgy akkor most kérdőjel lesz a vége. Tehát azt szeretném kérdezni, hogy ugye arról volt szó, hogy a templom tér az manapság már nem kellően befogadó mondjuk a kortárs képzőművészettel szemben. Mert abban tehát egyrészt a funkcióját illetően, illetve valamennyi funkcióját illetően, plusz az építményt illetően, ez alkalmatlan arra. Most az én meglátásom az, hogy ténylegesen mondjuk Chagall-al ért véget, amikor az üvegablakokat megcsinált, az egy abszolút korszerű ügy volt, de egészen addig mindig a szakrális művészet volt az, ahol az újítások följöttek. Hát Tintorettót el se tudjuk anélkül képzelni, vagy hát beszélhetünk a 19. század művészetéről is, tehát egészen addig, amíg a polgári művészet ki nem alakult, de az ellaposodás, az az én meglátásom szerint akkor jött be, amikor így jött egy ilyen knak, és azt mondták, hogy hát térjünk vissza egy kicsit a népi kultúra felé, illetve a népi elvárás, ez egy feltételezett népi elvárás volt, mert nem, ez senki se tudja, hogy mi az elvárás, ezt csak feltételezem, hogy mi az elvárás, és akkor elkezdték ezeket a rémséges nyomatokat gyártani, ami jól ki volt retusálva minden, és azóta ez körülbelül 80 éve minket emészt. És a kérdésem az lenne, hogy elképzelhető-e, hogy mondjuk akár a 12 stációt, akár egy oltárképet, akár egy húsvéti vagy karácsonyi programot, tehát hogy teológiai program, ikonográfiai program nélkül is elképzelhető lenne-e alkalmi kortárs művészet bevitele. Akkor én gyorsan elkezdek válaszolni, hogy a újabb templomaink azok, tehát az 1990 után épült templomépítészet Magyarországon, azt hiszem katolikus, evangélikus, református részről nagyon sok újítást és jó irányt tartalmaz. Tehát, hogy a templomainknak egy jó része alkalmas lenne arra, hogy befogadjon újító és kortárs műveket. Az, hogy kikopott mindez, ezt én az egyházi mecenatúrának egy fontos kérdésével összefüggésben is nézném, ugyanis korábbi időkben a legnagyobb megrendelő az az egyház volt, és hogyha a megrendelőt ugye jó ismerni, ezért azért a tartalmi és újítási lehetőségek is megjelentek. Külföldi templomokban azért nagyon sok olyan példa van, ahol ez az újítás élni tud. Mind katolikus, mind evangélikus templomokban ez azt
gondolom, hogy elmondható. Idehaza evangélikus templomok 80%-ában Gecsemánékert jelenettel fognak találkozni, ne lepődjenek meg, hogyha végigjárják, hogy lényegében a sorszám változhatna elég sok helyen. Tehát, hogy ebbe teljes igazság van, hogy az utóbbi 80 évben ez elindult. Azonban én azt emelném ki ebbe a kérdésbe leginkább, hogy képes-e az egyház, és képes-e a művész párbeszédet folytatni, mert akkor tud igazán újítás megszületni, hogyha ez a párbeszéd úgy jön létre, hogy mondjuk nem elkezd épülni egy templom, és akkor tessék, még van 3 hónap, az alatt meg kell csinálni az oltárképet, hanem azt mondani, hogy van egy felkészülési idő, amikor a művészet és az adott hely ugye speciális kérdései úgy tudnak találkozni, hogy aztán abból egy szabad alkotás jöhessen létre. Azt gondolom, hogy az, ami a nagy, újabb, nagyobb egyházművészeti és egyáltalán kortárs egyházművészeti alkotásoknak teret adhatna, de itt is mi is határidőkkel és elszámolási programokkal dolgozunk, ami sajnos nagyon sok lehetőséget általunk elvesz, mert erre mi nem figyelünk. Tehát én gyakorló katolikusként azt gondolom, hogy a templomainknak az ilyen művészi igényessége manapság, akár az új építési templomaink esetében is hát lesújtó, és hogy még csak a tragikusnál rosszabb alapvetően. És az építészet maga, az valóban, én is ezt írtam fel itt hirtelen, képes, tehát a templomépítészet, hogyha szerintem Magyarországon képes volna olyan újító dolgokat behozni, amilyen egykor a képzőművészetben megszületett ott. A templomi szakrális képzőművészet az szerintem abszolút nem jelenleg ebben a helyzetben van. És én itt mondjuk katolikus részről valóban így ehhez való hozzáállásunk kultúráját is tragikusnak látom. És én próbálkoztam most egy templomba, például Váli Dezső képet javasoltam a keresztútnak. Hát elképzelhetik, hogy micsoda botrány lett belőle. És itt kellett azt megtanulni, hogy ez nem fog így menni, hogy én ráoktrajálok egy képet, hanem egy sokkal hosszabb párbeszédbe kell lépnem azzal a helyi közösséggel, amelyik utána azt fogja mondani, hogy legalább arra nyitott vagyok, hogy megnézem a fotóját ennek a képnek. Vagy elképzeljem, hogy a nagy fehér falon, mert ez volt az ötletem, hogy egy bizonyos templomba, ahol nagyon hiányzik a színes nyomott 19. századi borzalom, az tömeggyártmány tudják, és stb. Oda egy Váli Dezső keresztút képet javasolnék, és kölcsönadnám, és csak a nagyböjt időszakára pont így provokációként, tehát hogy amiről eddig beszéltünk, de hogy hallani sem akart a helyi közösség róla. Magyarul szükség van arra az edukációra, hogy sokkal messzebbről párbeszédbe lépek velük, és erre az emberközpontúságra, amit egyébként mindig mondunk, hogy először azt akarom megnézni, hogy ők hol tartanak, és utána elkezdeni beszélgetni, és hogy ez a hatalomváltás, hogy felülről lefele ez nem fog menni. És a másik út, amit mondasz, valóban a műhelyek képzése, vagy létrejötte, olyan platformokat, ahol nem a mecénás, megrendelő, ideológiai diktátor és végrehajtó, hanem azonos szemmagasságban lévő művész és nem tudom én, hívő közösség tud közösen gondolkodni, és egymás számára kölcsönös inspirációt adni, és akkor egy közös alkotás kerül be. Van-e még kérdés esetleg? Én itt, ahogy sétálgattam, megnéztem ezt a Picasso Gernikájához, Gernikájához kapcsolódó képet, és azon gondolkodtam, hogy ez a dekonstrukció, ami Picasso-nál látható, ez sok szempontból a street artban is megjelenik, és hogy
az, hogy mennyire tartjuk ezt értékesnek, az nagyon furcsa, mert a Picasso nyilvánvaló a művészek művésze, de egy graffiti az valahogy olyan, az olyan semmilyen. És hogy ez, hogy mennyiben számít az, hogy ki készítette az alkotást, hogy ez, mert az érték az valószínűleg ugyanolyan, úgyhogy nekem ez lenne a kérdésem, és egyébként ez szerintem egyházi szempontból is érdekes, mert a Bibliát, mint egy ilyen szimbólumgyűjteményt elfogadjuk, és miért ne fogadhatnánk el ugyanígy egy művészeti alkotást is, mint ami segíti a transzcendens megértését. Úgyhogy, ja, számít-e az alkotó? Azonnal az jut eszembe, hogy a radiátor és a felirat, tehát hogy a kiállított térben a radiátor, hogyha alá teszünk egy feliratot, akkor műalkotássá válik, és a tudomány pedig az, amit az egyetemen tanítanak, hogy nincsen szorosabb definíciója, tehát hogy hogyan lépünk be rögtön ebbe a művészet piacba, vagy nem tudom, és hogy a feliraton szereplő név az rögtön valami fajta legitimációt is ad talán. Én azt látom, hogy sajnos manapság azzal sem lehet érvelni a templom térbe kerülő műalkotások esetében, hogy egy nagy név áll alatta. Tehát, hogy az a kánon sem létezik bizonyos szinten. Most ezt ítélet nélkül mondom, hanem egész egyszerűen, amivel elején kezdtük, hogy szétvált a műértő közönség és a mondjuk a szélesebb közösség, hogyha azt kell mondanom, hogy hidd el, a Hajdudé András, akinek a fotóját kirakjuk a falra, az a ország egyik legjobb dokumentarista fotósa. Ebben a pillanatban én a kánonból beszélek, de a hallgatóm ezt egy hatalmi szónak fogja venni, mert hogy nincsen hozzáférése, és a hatalmi szavamat, ez pont tudod leginkább, főleg fiatalok körében vagy ilyesmiben, azonnal el is utasítja. Tehát, hogy ne te mondd meg nekem, hogy ki a jó. Tehát, hogy hogyan vezetem oda, hogy az a név, amelyik a kártyán szerepel, az nagy név. Tehát erre nem tudok válaszolni, de hogy én nekem ez egy nagy kihívás, hogy legalább azt közvetíteni, hogy akiről szó van, ő egy komoly. A név kérdésében én azt gondolom, hogy tehát visszatérünk a párbeszéd kérdésére, hogy mennyire lehet párbeszédet folytatni az alkotások kapcsán. Tehát, hogy a névnél én inkább azt gondolom, hogy életutakat tud megjelölni. Tehát egy olyan művészi utat, amiben keressük azt, hogy mondjuk hogy helyezhető el az az adott alkotás, és milyen összefüggést fedezhetünk fel. A Biblia kérdésében én azt gondolom, hogy fontos megkülönböztetni a hagyományokat. Tehát, hogy a Szentírás egy olyan hagyomány, ami a legfőbb hagyománya a kereszténységnek, amire alapvetően támaszkodik, és az azt követő hagyomány tud fontos lenni, de, és itt, igen, tehát evangélikus egyházban úgy gondolkodunk, hogy az az utólagos hagyomány, az másodlagos hagyomány, nem ér akkora erővel, hanem az egyedüli, az a Szentírás, amit szintén hagyománynak tekintünk. Ilyen értelemben egy képzőművészeti alkotás tud az egyházi hagyománynak egy nagyon fontos része lenni, de nem mérhető sosem a Szentírással, illetve a Szentírás méri meg őt. Tehát, hogy onnan a hagyományunkat mi mindig a Szentírás felől nézzük, még a hitvallásaink is a Szentírás felől vannak megmérve, és utána mondjuk azt, hogy az úgy van. Amit időről időre át kell gondolni, mert újabb és újabb értelmezései kerülnek felszínre vagy előtérbe a Szentírásnak. Hogy mi az érték, ebbe ugye hát alapvetően azt hiszem, hogy még a műgyűjtők és muzeológusok, művészettörténészek sem feltétlenül értenek egyet. És én azt gondolom, hogy
hogy nem is feltétlenül ezt kell keresnünk, hanem mondjuk egy egyházművészeti alkotásban azt, hogy az adott közösségnek, és ugye, hogy általában az egyházművészeti alkotások később is ott lesznek, az utókornak is képesek vagyunk-e örökséget hagyni. És itt nem anyagi, hanem szellemi, ami tárgyasult. Hogyha így közelít az egyház az értékhez, és nem csak, és ezért fontos, hogy ne csak az adott ott jelenlévő gyülekezetet nézzük jobb esetben, hanem azt a következő két generációt, aki még azt a képet valószínűleg látni fogja. Hogyha őrájuk is tekintünk, akkor sokkal több újítást mernénk beengedni. Én azt gondolom, hogy sokszor még arra a gyülekezetre se tekintünk sok esetben, hanem az ő szüleikre, és inkább egy ilyen biztos pontot keresünk. Tehát, hogy az értéket én mindenképpen itt helyezném meg. Ahhoz viszont, hogy az, hogy további öröklődhető érték jöhessen létre, ahhoz viszont tényleg a lehető legjobb művészekkel kéne megpróbálni együtt közösségben gondolkodni és dolgozni. És akkor egy utolsó kérdés. Ez inkább csak ilyen provokáció lesz a részemről, mert én azt gondolom egyébként, hogy pont a kulcsot most mondtad ki, Ádám, hogy alapvetően ez egy közösségi kérdés kell, hogy legyen. Tehát, hogy az érték az alapvetően közösségileg definiált kéne, hogy legyen, tehát nem pont felülről oktroját. És ha már egyszer valamiben egyébként van jó, nem tudom, hogy minta, az lehetséges, hogy most már sokkal inkább design oldalú történet lehet. Tehát lehet, hogy sokkal inkább ilyen social design eszközöket lehetne behozni arra, hogy egyébként közösségeknek megszülessenek ezek a valamiek. Én egyébként pont a Bazilika megújítását egy szimpla, nagyon jól kivitelezett social design projektnek tartom, ahol sokkal több, vagy legalább annyi idő fordítódott arra, hogy a közösség definiálja a saját igényét, definiálja az elvárásait, mint maga az építészeti tervezés, vagy körülbelül hasonló időszak volt, azt hiszem, ha jól emlékszem. És ilyen értelemben ez egyébként evangélikus egyházban is vannak rá szuper példák, mert nem biztos, hogy ennek egyébként templomként kell, hogy manifestálódjon, tehát hogy építészeti projektként, hanem lehet, hogy ez egy klasszikus, nem tudom én, közösségi performatív történet lesz, mint a Józsefvárosi gyülekezetnek a szerda esti vacsorái, szeretett vendégségei, ami most már egy tavaly április óta folyó projekt itt Budapesten. Tehát lehet, hogy ez egyébként ez sokkal inkább tud értéket termelni. Engem ami érdekel egyébként az, hogy hogyan, és ez inkább Konradnak szól a kérdés, hogy hogyan látod azt, hogy egyébként azt a projektet, vagy ahogy ti tudtok így gondolkodni, meg így dolgozni egy szerzetben, ez hogyan lehetne kiterjeszthető, mondjuk egyébként csak a magyarországi katolikus egyház egészére. Tehát mondjuk egy parókiális, nem bocsánat, én azt mondom, hogy egy egyházon belül mondjuk egy parókiális rendszerre, hogy lehetne ezt kiterjeszteni. Csak egy példa, mondjuk akár csak Pannonhalmán belül a helybéli parókiális templomra. Ugye a szerzetes közösségnek eleve szerintem van egy előnye, ez pedig ez a demokratikus struktúrája, vagy a közösségi struktúrája, amelyik így, én azt látom, hogy Pannonhalmán azt élem át, hogy a közösségben való gondolkodás, ez egy ilyen levakarhatatlan jellemző, ami a mi agyunkba így beleégett, és ilyen módon az iskolába átmegyünk, akkor is a közösség az egy ilyen nagyon meghatározó gondolatunk. És hát nyilván azt mondják, hogy az egyháznak ez lehet a jövője, hogyha közösségben képes gondolkodni. Tehát nem tudok válaszolni. Egy dolgot tehát két dolgot próbálunk csinálni, hogy a közösségnek ezt a tapasztalatát, a közös gondolkodásnak ezt a tapasztalatát minél több helyen reprodukáljuk a saját környezetünkben. Tehát, hogy Pannonhalmára meghívni, tehát mi nem fogunk kimenni missziózni. Ez mondjuk a bencés stabilitástól nagyon idegen, de hogy meghívni embereket, hogy legyenek részesei ennek a közösségi tapasztalatnak, és azt is látni kell, hogy ez nem egy ilyen Szent Istváni Dunába behajtós tömeges megtéréses sikerrel. Tehát, hogy ezt a fajta időt, ez egy máskor volt egyébként, de hogy ma ezt a fajta személyes időt a közösség növekedésére ilyen módon rá kell szánni. Tehát, hogy olyan óriási tömeges siker nem várható szerintem. A másik, így a social designhoz, hogy pont itt ülnek az alkotók, a következő kiállításunknak, a csend kiállításunknak a művészei, ahol
Most azt látom, hogy 3-4 folyamat elindult olyan alkotások létrehozására, egy a csend témában, amelyben a gyerekek, a diákjaink, a közösségi történés adja az egész műalkotásnak az alapját. Tehát a tavalyhoz képest mondjuk ilyen módon ez szerintem egy nagyon nagy váltás van, és ezt ők hozták be. És ilyen módon ez egy lépés lehet, hogy a kortárs művészetnek ezt a közösségi vonulatát valóban képesek vagyunk-e átvinni, mert hogy a pop artot, vagy nem tudom, a street artot betesszük a templomba, az is már egy nagy lépés lenne, de hogy valóban a következő lépés az, hogy ezt a teljesen most kortárs irányt, hát erre még nem nagyon történt próbálkozás, de minket is meglepett az például, vagy engem meglep, hogy nagyon örülök, hogy ez a csend kiállítás ilyen módon egy nagyon közösségi dolog lesz. Persze nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ott a falon. Nagyon szépen köszönöm Dejcsics Konrád atyának, hogy közösen gondolkodhattunk. Köszönöm szépen önöknek, hogy velünk együtt gondolkodtak. Reméljük, hogy tovább viszik ezeket a gondolatokat és formálják maguknak. Hadd ajánljam figyelmükbe, hogy a Ludwig Múzeum 30. évfordulója kapcsán rengeteg nagyon színes program várja most az elkövetkezendő hetekben a látogatókat, tehát kövessék a Ludwig Múzeum oldalát, és nézzék meg, hogy milyen programok vannak. Egy szinttel feljebb például az iparterv kiállítás is egy nagyon izgalmas összeállítás, hogyha van idejük, akkor majd nézzenek arra is rá. Az asztali beszélgetések sorozatból a következő alkalom az nem itt lesz, hanem a Petőfi Irodalmi Múzeumban a hónap utolsó csütörtökén, 28-án az iszlám és kereszténység kérdéséről fogunk Sulog Zoltánnal, a Magyarországi Muszlimok Egyházának elnökével, és Béres Tamás evangélikus rendszeres teológussal közösen gondolkodni Európa vonatkozásában teológiai oldalról, hogyha tudnak, akkor erre is jöjjenek el. Viszont amiről ne menjenek el, az a folytatás, ugyanis a Pannonhalmi apátságban nem csak kiváló bencés szerzetesek és nagyon jó tanulók vannak, hanem a szőlőjéről is híres, és ebbe lehet most majd egy kicsit bele, vagy ismerkedni vele, és akkor át is adnám a szót, hogy a kocintásra az invitálás megtörténhessen. Köszönjük szépen még egyszer a meghívást és a figyelmet. Köszönjük szépen, és Pannonhalma elküldte az üdvözletét más formában is, méghozzá Hemina vörös és Hemina fehér bor formájában, tehát a közösségi borfogyasztásra szeretnék most mindenkit bátorítani. Mind a két bor egy nagyon finom bordói házasítás lesz, viszont szeretném megkérdezni Konrád atyát, hogy mi az a Hemina, nem ússza meg, és miért ez a bor neve, biztosan ismerik már a bortársaság polcairól, mit jelent a Hemina? A Hemina az egy olyan mértékegység, amit már senki nem tud, hogy mennyi. Kremsmünsterben, csak hogy itt stílusosak legyünk, tehát ismerik a Tassilokelj, a Tassilokelj-et, az egy gyönyörű szép román alkotás, egy kehely, amelynek kb. Abba szavaztak a szerzetesek, abba tették a szavazó céduláikat is a szerzetesek, nagynak kellett lenni, hogy befogadja, kb. 2 liter, és az egyik hagyomány, hogy 2 liter volt ez a Hemina, mert hogy Szent Márk azt írja, hogy a szerzetesek naponta elégedjenek meg egy Hemina borral. És tehát ez a mértékegység, amit egy szerzetes egy nap alatt megihat, de szerencsére ez volt a Hemina mértékegysége volt az első, amit elveszítettek a szerzetesek a közös emlékezetükből. Tehát ezt nem tudjuk, és hogy ilyen módon ez a bencés diszkréciónak a kifejeződése, hogy nem felülről mondjuk meg, hogy mennyi, hanem minden kornak megvan a saját heminája. És ezt a hagyományt szerette volna elveníteni ez a Hemina bor. Úgyhogy, de persze a szeretesek nem isznak ma már bort, mert nekünk nem engedik meg, úgyhogy csak ritkán. Köszönjük szépen, és még egyszer egy nagy tapsot kérünk szépen, szerintem.